ősök honszerelmét. Féltőn borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökre. Magyarságunk bennünket összekapcsol, minket nem szavak, nem jelszavak, nem mi voltunknak mesterséges, üres definíciói kapcsolnak össze, hanem nemzedékek öntudata, akarata és hagyományai. Járjatok be minden földet, melyet Isten megteremtett, s nem akadtok bizonyára a magyar nemzet párjára. Vajon mit kell vére tenni? Szállni kell-e, vagy megvetni? Ha a föld Isten kalapja, azán okréta rajta. 1000 éve, hogy a nemzet itt magának hazát szerzett, és ha jönne most halála, a jövendő mit találna? Míg neki arról beszélne, hogy itt hajdan magyar élet. És a világtörténet könyve, ott sem lennénk följegyezve, és ha lennénk, jaj nékünk, ezt olvasnánk csak felőlük. Érted nép a Tisza táján, századokig, lomhán, gyáván. Ó, hazám, mikor fogsz ismét tenni egy sugár, egy kis fényt megrosdásodott nevedre? Mikor ébredsz önérzetre? Talpra magyar, írja haza, itt az idő most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés válasszatok. A magyar Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. 1848-ban márciusnak derekán a pesti ifjak összefogtak segíteni a hazán. Szabadságért, jobb életért a szavukat felemelték. Petőfi Sándor, Vasvári Pál, Irányi Dániel, Irinyi József, Jóka Igor, a márciusi ifjak. Szolgasságunk idejében minden ember csak beszélt, mi várunk a legelsőkig tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját, mi riasztók föl zajunkat, nagy álmából a hazát. A földet, mely koporsó volt, s benne egy nemzete halott, megillettük, és 14 millió szív földobogót. Egy szó más, egy érzelemnél olvadt össze a haza, az érzelem, lelkesülés, a szó, szabadságvala. Testvéreim, a pillanat, amelyet élünk, komolyabb teendőkre szólít fel bennünket. Európa minden népe halad és boldog. Haladni és boldogulni kell nekünk is. Legyen béke, szabadság, egyetértés. Követeljük jogainkat. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság, egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúrát, törését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűléstesten. Törvény előtti egyenlőséget polgár és vallási tekintetben. Nemzeti őrségek. Urbéni viszonyok megszüntetése. Esküdtség képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. Politikai státuszfoglyok szabadon bocsátássanak. Unió, RDF, egyenlőség, szabadság, testvériség. Kerület földről, áldott könyvelmányról, beteg, megsipadt gondolat, kiálts fel érzés, megnyögél, elfolytott vérző szív alatt. Ó, jöjjetek, láncra megragott, lássátok a boldog dicső napot, sakomra, mely soká tűrt veletek, derült, igaz és áldás hozzatok. Szól a cenzor, vétó, megtiltom ezt, e hasán üres marad és fehér, s az üres lapon gyúlnak lángvetők, betűk, mint a tűz, betűk, mint a vér. Szól a cenzor, vétó, hatalmam nagy, a senkiségeknek visszaér, s láthatatlan sorokban feltámad az elítélt költemény. Szól a cenzor, álom, megfojtalak, hogy lásd a napfényt, én megtiltom néked, s szól az ige, én öröktől vagyok, s nem élnek halálom születések. Szól a cenzor, ez férfi munka volt, ma nem olvastad senki el lapot, s szól a fehér lap, tévedsz róla, látatlanul mindenki olvasott.
Első színe akár a rab ítélethirdetéskor. A második, mint katonák eltévedve most nagy és puha csomókban hullanak alá. S a harmadik színe te vagy, gyönyörűséges, háromszínű lobogó. Konok hűséggel hordozom az uttalom mozogom. Sem a vállam és sem a markom, de fogom, viszem és megtartom. És fogcsikorgató életem nem ért véget a küzdelem, mert valami még megmaradt, görcsibaszolban költ. De markomban még itt a szó, a láthatatlan lobogó. Erekém, kincsem, fegyverem. Magos tartom, slengetem és védem, foggal és körömmel, vaddüvel és őrült örömmel, és mentem mindeneken által, én tépő végső akarással. Dúlt otthonom, rég összedőlt. Kifordult alólam a föld. Társaimat ár elsodorta, mögötte még a pokla, előttem vad sziklák merednek, de nekivágok meredeknek, mert élek még. A törten is, a vérben is, a görcsben is. Még a utolsó is vagyok, kit az özönvíz meghagyott, de harcon végig harcolom, s a lobogót megmarkolom. Megmarkolom, és nem hagyom, ha le is szakad a két karom, a két lábon térdig kopik, de feljutok a csúcsokig. És utolsó jussomat a szót, ezt a szent, tépet lobogót, kitűzöm felt az utakon, és csillagoknak meglobogtam. Meddig alszol még hazám? A kakas rég felkelt, kukorékolása rég hirdeti a reggelt. Meddig alszol még hazám? A nap is föllépett, beözönlő sugara nem bosszant, csak éppen. Meddig alszol még hazám? A veréb is fel van, telhetetlen bendeik tömi asztagodban. Meddig alszol még hazám? Míg rád nem gyúl a ház, mindig, míg a félrevelt harang föl nem lármáz. Meddig alszol még hazám? Szép Magyarországon. Föl sem ébredsz már talán, csak a más világon. Én a forradalmat a népek szent jogának tartom és vallom, de egyszer, mint oly végeszköznek tekintem, melyhez a népeknek csak azon esetben szabad nyúlniuk, midőn vagy nemzeti létüknek, vagy jogaiknak és szabadságuknak, akár visszaszerzésére, akár megvédésére, más módjuk nincs. Robog föl láznak ifjú serrege, villog tekintett világbíró kartunk, künn a mezőkön harsog a tavasz, kísérd el a harcunk. Koporsjuk tömlöcét, aki elkerülte, hazug koszorúk láncát most ne tűnjön, eleven emlékén. Indulnak már a tűz.
sor áll fel utálni. Ha két magyar marad is a világon, csak e kettő szabad legyen, nem válna. Három színű magyar zászló vezérel, egyikünk sem fölsenkedik vérével. Ellenséged előbb meg nem taposhat, míg vérünkkel be nem festett pirosra. Hiába volt minden lelkesedés, 1849 nyárvégi napjai a magyar nép történelmének talán legszomorúbb napjai voltak. A szabadságharc, amiről Európa közepének költő, és vele együtt egy nép álmodott. A szabadságharc ügye elbukott. 1849. augusztus 13-án a magyar honvédek világosnál letették a fegyvert. Világosnál huszárok könnyeznek, sírva sírnak veszedelmén a magyar nemzetnek. A súghajtás zajszelében hajlik meg a zászló, szegény gyaloggazdájára búsan nyerít a ló. Magyar vagyok, rabbi lincset nem visel magyar kéz. Huszár vagyok, zászlajával a huszár együtt vész. Foszlányai ezt a sebet legjobban takarják, Isten hozzá édes hazám, szegény Magyarország. Dörren a cső, piros vér foly, meghajlik a zászló, s haldokló gazdájára búsan nyerít a ló. Honja sírján ott feküszik mozdulatlan némán, mély bánattal, mély sebekkel, kebelén és arcán. Nem azért történt, mert gyenge volt a nemzet. Nem azért történt, mert kevés volt a lelkesedés. Mindenki egyet akart. A költő, aki talpra szólította a magyart, a márciusi ifjak és a honvédek, akiknek életüknél fontosabb volt a haza szabadsága, mind egyet akartak. Legyen Magyarországon béke, szabadság, egyenlőség. Váljon valóra a független szabad Magyarország. Ez volt a hited, a szent a nagy eszme, de sokat vállalt ifjúság. Ezért nyílt ki meleg véred, mint frissen bomló rózság. Hajtsunk hát fejet a hősök emlékénél, és helyezzük el a megemlékezés virágait. Lehajtom fejemet a hősök emlékének, kik fáklyák, lángok, fények, tudták miért élnek. Messzire néztek, látták, a holnap a miénk lesz. Találtak egy mécsest, vége lett a sötétnek. Találkoztak emberek, kik nem ismerték egymást. Nem tudták, hol a híd, nem tudták, hol a forrás. Mégis odaértek az útszélén keresztfák. Megfeszítették őket, mert a jövőt előre látták. Tudták, a szó végül eljut majd az égig. Elől állnak mindig, kik a mágián végzik. Voltak, vannak, s lesznek még, akik soha se félnek. Lehajtom fejemet a hősök emlékének.
Tartották összegöngyölt zászlaját az igazságnak. Minden szavuk égzengés volt, végig dörgött hazánk fele, koporsói mély álmából fölkeltette a nemzetet. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, virág termett a nyomukban, mint a meleg napsugárnak. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, az érzések, gondolatok, mint a sasok szállva szálltak. Föl az égbe, le a földre, eget földet csókolgatták, és leverték egy kis dallal a sajtónak vas lakatját. Áldott legyen emléke a márciusi ifjúságnak, madárdagas friss tavaszt fut ormaira ős Budának. Fölpattant a börtönajtó, hullott a lánc összetörve, dicső nevük, halomború, dal övezze virágföldje. A szabadság ügye elbukott, mert két hatalom fordult ellene, az osztrák császár és az orosz cár. Elbukott, mert segítséget sehonnan sem remélhetett. Harcuk mégsem volt hiába való, valamit azért megtartottak. Vissza végre